Na szevasztok gyermekek, gyönyörű, hogy mindig úgy kezdtem a videót, hogy gyönyörűen, gyönyörű fejem van. Na de, amit látjátok, this beautiful ház, megint ez a tipikus amcsi ház, amit a filmekben látsz, és wow. Nem tudom, ezek még engem mindig le tudnak nyűgözni, hogy mennyire szépek, és tényleg olyan, mintha egy ilyen élő filmben lennél, úgyhogy wow, tök jó, nagyon-nagyon tetszik. Most pedig... Mi a neve ennek? Corn dog. Corn dogot mutatok nektek. Hát nem tudom. Tehát... Pica kenyérű. Kukorica kutya. Mekkora ez az innivaló már? Ez egy literes? 52 anc, szerintem legalább egy liter. Azt a picsa. Hát a kezem hát ekkora. Itt vagyunk a Sam Ashnél, ami egy music store, és most semmit nem hallatok. Itt a Norberto. Norberto, azt a kívül. Comment, like, subscribe! Szóval, hogy bemegyünk, és akkor megnézzük, hogy itt megyünk be. És megnézzük, hogy mi van itt. Azt mondja, hogy elvileg mindenféle music... Hát ez pont zárva. Oh, man! Várjál még 15 perc. Jó, hát gyerekek, hát akkor... Ez nagyon jó volt. Ja, egyébként körbe mutatom, hogy milyen helyen vagyunk. Igazából nem is tudom, hát ez ilyen... Nem sok minden látszik. A gyerekek, amíg nincsen nyitva, addig elmegyünk és benézzünk egy ilyen parkba. The Player School of Music nevezetű parkba, a gyönyörű kiejtésemmel. Hát bassz, meg ide se nézünk be. Nem hiszem el. Na mindegy, azért belemutatunk nektek. Oh, man. Ma semmi nem sikerül. He. Hol van ez? 2000 dolcsi, mennyi ma? Azt a mindenségét, uram. 1500 dolcsi. Yamaha. Nézzétek már. Itt van egy használt keverő. És 45 dolcsi. Wow. Nem tudom titeket amúgy mennyire érdekelnek ezek a zenés dolgok, de... Azt a picsa. 2300 dollár. Ja, ez már az automata beállítások. Van neki még kijelzője is. Jesus. Ilyet a gameplayhez. Na gyerekek, itt vagyunk egy WC-ben, hangszerboltban is. Sanfieldból egy serék. Waterflask. De milyen kemény, mert egy hangszerboltnak ekkora izéje van, WC-je van. Ezt nézzétek. Jöttök ki. Nem volt semmi mozulás. Nem. Azt itt meg ilyen tükör, meg mit tudom én. Hellas. Mi az, hogy Hellas? Tarpon Springs. Minden van ebben, nézd meg. Messze neked. Ott egy hulla. Ilyen nyitható koporsó ez. Nyitott koporsós temetés. Ami... citromokkal van körülrakva, illetve van itt paradicsom is. És ha már görög étteremben van az ember, mi más tenne, mint egy gyors kaját, giroszt. Na de ez olyan tényleg görögös giroszt lesz, ez nem olyan pasa kebabos giroszt. Igen. Ugye? Eredeti görög giroszt. Görögből hozták a giroszt. Kicsit már romlott, de ennek is öblítő íze van. Hát ami automatából jön, az itt öblítő ízű. Hoppá! Normális! Thank you very much! That was awesome! Hát ez nem normális, itt felgyújt minden. Nem tudom mennyire látjátok, de ez egy sajt. Ellenség bujkál itt. Ellenséges idegen. Paradicsom. Igazából van benne paradicsom, nehogy véletlenül valami... Egészségeset is egyek. Na hát ez azért másabb ez a... Wow! Ez ilyen... Ja, hogy azért, mert... Aha, jó. Na nézzük, milyen íze van. Meg lehet enni. Az a helyzet, gyerekek, hogy itt egy kubai szivar csináló. Na, szóval, hogy... Ez a gyrosz, az
azért másabb, mint otthon, mert ezzel jól laksz. Itt egy ilyen fenyőfa. Képzeljétek el, tegnapi napon, hát Csarninak, na mondjuk úgy, hogy lakkoztunk, és a laknak volt egy olyan hatása, hogy hát egy kicsit így bebordultunk tőle, hogy nem is tudom, hogy mondjam. Aztán megyünk az autópályán, azt Csarninak mondom, hogy te, slusszkulcsot elhoztuk. Csávó, így lenézett, hogy ott van-e. Wow. De az... Ezek már nem élnek? Ez a város, ahol most vagyunk, ez erről híres. Ezért költöztek ide a görögök Mi? A szivacshalászat miatt. Oh. Itt indították be a szivacshalászatot. Ezt azért hívják itt a szivacs kikötőnek. Ezért telepettek le itt a görögök. De jó hülyék! Wow! Ez tényleg olyan izé. Na nézzük, itt Amerikában mennyi, Jézusom, mennyi idő alatt engednek át a zebrán? Hát amikor lelépünk, nem? Itt úgy van? Itt nem, bazen. De amikor tudsz, akkor mész. Itt egy bicikli, amit egyébként amúgy is mindenhol lehet látni. De itt is van. Azért egy ilyet elfogadnék. Nem tudom minek, de a panelba. És itt látszik, gyerekek, hogy mennyire is halászat van itt. Ott van a szivacs. Mit csinálsz? Takarítom a verdát. Normális, hogy ez most tiszta lesz. Ott még süt a nap. Ott már full fekete. Jön a vihar. Figyeld. Nézzétek, gyerekek, fejlemény. Ott milyen szépen süt a nap, olyan floridai most a hatás, nem? Olyan kis naplementést tudsz. Ott meg... Hogy néz ki jól az? Olyan, mintha éjszaka lenne, de mégse. Igen, itt pörögnek még, mint ha izében lennének, forgószélben, nézd. Magába beszél. Ez nem az a vihar, ez csak egy vihar. Szerintem ez az a vihar. Oké. Okay. Oh, igen, ott van a neve kírva, ha? Oda van rá, ott a felhőben. Ott hozzák a tábla. Victoria. Erika. Erika? Igen? Erikának hívja. Akkor én miért Victoriára emlékeztem? Mert az a feleségem. Ja, tényleg. Hát gyerekek, nem tudom, hogy mennyit hallatok belőlem, de igen. Itt Floridában ilyen is van. Szana szétesik az eső mindenfele. Nem tudom, talán erre itt kilátta. Nagyon brutál módon tud esni itt az eső. Úgyhogy nem csak napfény és csillogás van, szinte minden nap esik valamennyi. Figyeld most az ablakot. Egymásnak a csatornájára, hello. Gyönyörű. Nagyon kapi lesz itt a... A nő mögöttem mindjárt kap egy szívinfrastruktúrát. Most nincs itt senki, csak én. Kijöttem egy ilyen szép kis tóra. Ez azért jó ez a tó nekem, mert ilyen gondolkodós tó, vagy nem is tudom, hogy mondjam, de tök jó. Aztán itt el vagyok egy picit. Tulajdonképpen most azért vagyok én itt kint, mert ki akartam jönni. Nem, csak csináltam ilyen kimítjubos videót, meg így hallgatom a csicsergést, meg mindent. Hallgassátok. Még van pont egy hét. Vasárnap van, az azt jelenti, hogy vasárnap én ilyenkor már majdnem otthon leszek. He! Azt kell, hogy mondjam, hogy ezt a meleget, ezt már abszolút megszoktam, tehát most is fekete póló, fekete pákó, így jöttem el, és tegnap voltunk minigolfozni, nem tudom, hogy nektek mutattam-e már, hogy először hol voltunk minigolfozni, de másodszor, ahol voltunk, az annyira király hely volt, úgy képzeljétek el, hogy neonfény volt. Tehát annyira királyul nézett ki ott minden. Nagyon-nagyon tetszett nekem. Full sötét szinte. Labda színes. Voltak feliratok színesen. Volt ilyen koporsó. Tehát ilyen eléggé ilyen tök király volt az egész. Ott voltunk, utána meg elmentünk a Buffalo White Wings nevezetű helyre,
az egy ilyen kajáda, ilyen igazi amerikai kajáda, ott csirkeszárnyat és csirkecombot ettünk, úgyhogy nagyon-nagyon jó volt, ez egy ilyen sport, hogy mondják, sportbár, valami ilyesmi neve van. Az igazából én annyit láttam ebből, hogy ez annyit takar, hogy vannak ott, mi a neve? Mondjad már, tévék. És akkor ott közben tudták aja közben nézni egy kis boxot, tudtál nézni egy kis NFL-t, tehát így. Egyébként itt most ilyen az utca. Ez a tipikus, tipikus, tipikus amerikai. Most várjál, honnan jöttem én? Na azt azért jó lenne tudni. Várjál! Ah, innen. Én azt hittem, hogy ennyire nekem nem fog tetszeni amúgy Amerika. De annyira tetszik itt minden, hogy nem tudom elmondani, Jézusom, mekkora terepjáró, gyerekek. Ja, meg ez a sok nagy autó. Izé, Mustangok, Chevrolet, C betűs, mi az? Chevrolet, vagy Chevrolet. Nem tudom, de az is hatalmas nagy autó. Tehát annyira... Ah, nagyon jó. Mindjárt itt elcsöppenek nektek pedig aztán. Na mindegy, ez ilyen elég buzis már. Csak nekem már régóta ez ugye nagy álmom volt, hogy Amerika, meg mit tudom, és most itt vagyok, és akkor mindjárt itt fogunk elmenni egy hatalmas nagy autó mellett. Úristen, majd megmutatom nektek onnan, mert wow, az nagyon nagy. Amit nem tudok én hova tenni, azok a nagy, mik, sáska, vagy nem tudom mi a neve, ilyen ekkora bogara, figyeld mekkora kocsi. Milyen picinek látszok mellette. Na, tehát így ekkora sáskák, vagy nem tudom mik azok, és így annyira undorítóak, és olyan félelmetesek, hogy mindentől fosok. Mindentől. Elérkeztünk ennek a harmadik epizódnak is a végéhez, és tulajdonképpen még körülbelül egy rész lesz itt Amerikában, illetve hazaérkezésről is lesz videó, stb. De így igazából vége lesz ennek, és... ezt itt hagyni. Nem akarom. Na de mindegy, az a lényeg, hogy jól éreztem eddig is magam, de majd lesz egy ilyen nagyon nagy beszámoló így, amikor hazaérek, stb. Igazából csak ki akarom jelenteni, hogy most ennek a résznek vége. Úgyhogy köszönöm szépen nektek a figyelmet, hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot. Találkozunk az utolsó részben. Pisztácia, sziasztok! Good morning everyone! Tiszta angol. Na, megyünk kajakkenúzni, vagy nem tudom, hogy hova pontosan, majd a Norman tudja, én nem. Úgyhogy tartsatok velünk. Egyébként itt nehéz nem vezetős vlogok, vagy vezetős izét csinálni, mert egész nap szinte kocsiba vagy, nem? Itt akkora távolságok vannak, wow! Hát nem tudom, mutattad-e, hogy nekem külön technikám van felkötni a kamerámat. Igen, tehát azért ez a Corina két hajgó.